iskolája. Több száz tanuló tüntetett háromszéken elmaradt bérletpénzéért. A sepsiszentgyörgyi, kézdivásárhelyi, kovásznai és baróti iskolák gyermekei azért vonultak az utcára, mert a tanügyminisztérium több mint fél éve nem törlesztette az ingázó diákok bérletének árát. Jól lehet, ez törvényes kötelezettsége lenne. Reggel 6 óra. Laura felkel, mert 7 órakor indul a vonat, amellyel Sepsiszentgyörgyre ingázik. Csaláék háromszék legmagasabban fekvő településén Komandon éltek, amelyet télen nehéz megközelíteni. Tavaly azért költöztek le albérletbe Kovásznára, hogy Laura egy szakiskolába tudjon járni. Ez viszont pénzbe kerül. 150-200 euró egy hónapban simán. Ami csak az ő iskoláztatása. Ebben nincs benne ruha, csak az iskola is ennyi. Ez a családi költségvetésnek több mint fele. Fél hétkor indulás a vonathoz. Az állomás 3 kilométerre van, autóbuszjárat nincs. Legkésőbb 6:35-kor kijövök az ajtón, és akkor vagy gyalog, jobbik esetben édesapám kihoz kocsival, ami úgy 5 perc, és akkor szinte fél órát itt üldögélek egyedül. Még szerencse, hogy a mozdonyvezetők tudják. Vannak olyan gyerekek is, akiknek kerékpárral kell a vonathoz beérniük a szomszédos faluból. Egyik nap étetársam Dani egyikre gáhívott, hogy a biciklin a gumilában ereszkedve, és ha jön a vonat, akkor várjuk meg, már kiér. Laura 253 széki társával együtt órákat tölt el naponta utazással. A törvény szó szerint kimondja, azoknak a tanulóknak, akiknek a lakhelyükön nincs megfelelő iskola és 50 kilométernél közelebbi távolságra járnak, a tanügyminisztérium megtéríti a bérletük árát. De ez a gyakorlatban nem így van. Október óta ugyanis egyetlen lejt sem kaptak. Nem. 2 hete a gyerekek az Erdélyi Magyar Ifjak támogatásával hivatalos levelet fogalmaztak meg a tanfelügyelőségnek, és engedetlenségre készültek. Ezen a héten elkezdtük az aláírásgyűjtéseket egész háromszéken. Japán sztrájkot hirdettek, de kilátásba helyezték. Ezzel nincs vége a tiltakozásnak. Ha még itt sem kapunk semmilyen eredményt és semmilyen visszajelzést, vagy pozitív visszajelzést, akkor folytatjuk az akciót, és akár az utcai tüntetéseket sem tartjuk kizártnak. A háromszéki példát egyre több megyében követték. Kiderült, a minisztérium országos szinten több mint 50 millió euróval tartozik a diákoknak. Figyelembe véve, hogy a felhalmozott adósságok milyen értékeket értek el, én a közeljövőben nem látok megoldást ezen adósság törlesztésére. A gyerekek azonban nem adták fel, utcára vonultak. 45 kilométerről ingázok Középajtáról, 210 lej a bérletem, olykor, ha jobb esetben veszünk 3 hetet is, akkor már csak 160 lej, 210 lej a jövedelmünknek kb. Fele. A tanulókban felmerült, mit ér a törvény, ha semmibe veszik. Az iskola arra kell nevelje a diákokat, hogy tartsák be a törvényt, miközben ők maguk se tartsák be a törvényt, akik előírják nekünk a törvényeket. Tanulni akarunk, de nehéz! Tanulni akarunk, de nehéz! A gyerekek a tanfelügyelőség elé vonultak, még a tanügy szekerét is maguk után vonszolták. Itt olyan levelekből olvastak fel, amelyeket a miniszternek címeztek. Tisztelt miniszter úr! Tegnap rendőrök jártak az iskolánkban, és az osztálytársamat keresték. Tudom, ők is csak a munkáikat végző emberek. Utaltak az egyik levélben arra, hogy néhány helyen megpróbálták megfélemlíteni a gyerekeket, hogy hagyják abba a tiltakozást, és ne vonuljanak ki az utcára. Mi lenne, ha önhöz is beállítana egy rendőr, és azt mondaná: miniszter úr, ön fél éve nem tartja be a 191/2006-os törvényt. Harcolni a munkajogainkért! Harcolni a munkajogainkért! Nem tehetnek róla, hogy vidéken élnek, és nincs a településükön középiskola, ezért naponta ingázásra kényszerülnek. Ők is egyenlő feltételek mellett akarnak tanulni, és mégis többe kerül családjuknak. Egyenlő feltételeket akarunk minden diáknak. A gyerekek papírrepülő eregetéssel szimbolizálták a fiatalok kivándorlását egy olyan országból, ahol semmibe veszik jogaikat. Amint elszálltak a repülőgépek, valószínűleg úgy fogunk mi is elszállni, eléggé sokan.
A főtanfelügyelő elismerte, a gyerekek eredményesebbek voltak, mint ők. Bár a megyei tanfelügyelőség minden hónapban beküldte és igényelte az összegeket, de ennek hatása nem volt. Most a gyerekek megmozdulása annyira ráfókuszolta, ráirányította az egész ország és a törvényhozók meg a törvénykezők figyelmét, hogy most úgy látszik, hogy kénytelen lépést kell tenni, és a gyerekek követeléseit kell teljesíteni. A miniszter nyilvános ígéretet tett az adósság törlesztésére. A gyerekek azt mondják, hisszük, ha majd a zsebünkben van a pénz.